Végül azt mutatom meg, hogy hogyan lehet vegyes százalékról tömegszázalékra átszámolni az oldat mennyiségét. 12,25 vegyes százalékos kénsavoldatunk van, amelynek sűrűsége 1,2 g/köbcentiméter. Az a kérdés, hogy hány tömegszázalékos ez az oldat. A vegyes százalék azt jelenti, hogy 100 köbcentiméter kénsavoldatban 12,25 g kénsav van. Tömegszázalékban azt kell megadnunk, hogy 100 g oldatban hány gram az oldott anyag mennyisége. Az oldat mennyiségét térfogategységekben ismerjük, gramban van rá szükségünk. Az M=ρ/V összefüggés segítségével tudjuk kiszámítani. A 100 köbcentiméter oldat tömege a sűrűség figyelembevételével 120 g. Az oldott anyagot gramban ismerjük, gramban van rá szükség, azt nem kell átváltani. Tehát 120 g oldatban 12,25 g oldott anyag van, akkor 100 g-ban van X, X egyenlő 100-szor 12,25 per 120, vagyis 10,21. Az oldatunk 10,21 tömegszázalékos.